Tessék? Újra mond, vétel. Nézd, most túrázunk. Az jó, nagyon jó túrázást kívánok nektek. Annyi. És nem zavarlak titeket, hogy beszélgetünk? Vagy másokkal beszéltek? És nem zavarlak titeket, hogy beszélgetünk? Nem zavarlak titeket, hogy veled beszélgetünk? Vagy veled beszélgetek? Igen. Akkor jól van. Ó, értem. És honnan beszélsz? Újra elismételnéd? Elfelejtettem, hogy honnan beszélsz. Újra elmondanád, hogy honnan beszélsz? Táborhegy. Én meg Csúcshelyről, amit előbb is mondtam. Köztünk nagyon sok kilométer van szerintem. Bocsi, abba kell hagynunk a beszédet, mert nagyon zavaros itt a környék, és nem értem. Ja, mások is vannak a rádión. Akkor le is kapcsolom, akkor szia! Jó kirándulást!